Na, sziasztok, srácok, még mindig élek, én nem haltam meg még. Hát, én se döglök. 9 éves vagyok. Benni, amúgy kicsit felhangosítelek, hallod? Na, most beszélj. Mi kezdhetjük akkor? Igen. Na. Kérlek, srácok, iratkozzatok fel! Jó kezdés. Iratkozzatok fel, kérem, uraim. Mert ez így nem lesz jó. Legyen meg erre a videóra 6 feliratkozó, kérlek. És 10 feliratkozónk lesz, ha meg lesz a 6. Kérlek, iratkozzatok fel. Kommentbe segítséget írhattok. Ugye? Most megpróbálunk nem olyan fosul játszani, mint az előző videóban. Most megpróbálunk, érted? Mint valami mintha 5 milliárdszor játszott. Mondjuk sokszor játszottunk már Fortnite-ot. Igen. Csak nem videóztuk. Hát nem videóztunk, Lajos, mert Amúgy az előző videó alá írt nekünk egy De amúgy a videóban valamiért lággos. Lehet, hogy már nagyobb felbontást kéne csinálni. Nagyobb felbontást. És aki azt írja, hogy azt írja, hogy az iskolai, azt megadom. Juni. Yeah. Ilyen jó barátunk vagyok Ilyen jó barátok vagyunk a Bennivel. Amúgy miért kell ilyen emótokat nyomni, hogy... Miért kell ilyen emótokat nyomni, te érted ezt, Benni? Zavarja ezt benne a videót. Teljesen random, hogy elkezdték, hogy I first please. Mi az a Nether portál ott, ahova kijelölted? Ott még nem voltam. Te voltál már? De várjál. Ja, de itt nem írja az FPS-emet, halló. Csak a lobbyba írja. Jóga. De miért nyitom meg mindig az építkezést? Már más játékokban mindig más az irányítás. Ne! Ne képzeld el a rocket launcher. Benike. Juni, van egy ilyen fosom, nézd, ez a fos. Mi ez? Thank you. Ne, de szállnak már jön. Hallod, én meg már fút nyomtam volna meg. Neked... Bebújjuk GTA-ba. Jó, itt vannak ketten. Okay. Ott van. Hülye. Egy. Bőmen. De nem, lő a másik. Jó, izzi. Benni, lehet a tiéd az erre, ha akarod. Jó, várjál. Akkor ezt kérem szép. Benni, írjuk igen. át. Nekem nézd, itt egy óriási shieldünk, én azt veszem fel. Nekem én már itt, ja, de amúgy üssük már szét. Nézd, ja. Egyet kösz, nekem már maxált. Jó, maxált. Nekem még csak 90 HP. Amúgy nem úgy 90 HP, hanem hogy... Itt egy megfűt, ezt Jó, Benni, nekem valami kellene. Valami jó kis fegyó. Fegyó, érted? Fegyó. Jó kis fegyó, mint a kiszesom. Mintha hogy a kiszesom mondja, egy fegyó. Ez mi? Hol? De hol van a chatben? Ja, Benni itt alap. De szerintem alulra is be lehet menni. Itt egy gyerek egy helybe. Annyira tudtam, hogy nem tudom úgy. Amúgy lőnek amúgy valahonnan. Én lövöm 2 embert. Ja?
Segítsek. Jó, megöltem mind a kettőt, easy. Az jó. Én meg megyek oda. Azok meg bosztot ölnek. Jó, Soti. Jó, megöltem a boszt. És Nagyon mythic, van egy mythic shotgunom, Benni. Jó, Nézd, itt van a mythic shotgun. de ott egy gyerek a Itt van a mythic shotgun. de sok jó cucc. Itt van, Benni, nézd. Ne vedd föl. Benni, gyere. Hol van? Itt vagyok, mögötted. Tudom. Csak itt egy gyerek. Ja, az ember. Aha. Benni, ne vedd fel, nézd, ne vedd fel, csak várjál. Bebizonyítom. Ott van! Tung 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 szahúr! Tung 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 szahúr szétlő! Mi? De mi a szar, ez szétlő? Hát tisztán szétlövi a mythic, de egy headshotoltam és nem sebez. De mondjuk most már 28-a, úgyhogy... Na mindegy, srácok, majd megpróbálunk egy kicsit nem ilyen későn csinálni videókat, hanem mert egy kicsit hamarabb, hogy ne ilyen egy évente csináljunk videót. Oké, srácok, majd megpróbálunk. Csak holnap edzés, matek dolga. De nem úgy te értettél mindent a matekból. Hát nagyjából. Hát én is nagyjából a szövegest, azt értem nagyjából, de hát úgy. Ja. És a mythic shotgunja van, mert adjon meg. Na mindegy. De amúgy nekem a videóban olyan vékony, Benni, nekem vékony most a hangom itt, hogy beszélek. Tessék, Nem. már a videóban olyan vékony, mintha ilyen 4 éves lennék. Ja, azt hittem már alapskinnel vagyok, hát. Mert nem ugye majd egy terabájtos izét fogok venni. Hogy hívják? Nem PC-t, hanem pendrive-ot. Hogy jobban elférjenek a játékon. Most is van kb. 1 terabájt a gépemem. Na, ezt most srácok nektek mutatom. Várjatok. Itt van. Még 323 GB szabad. És majdnem vagy 1 terabájtom majdnem. De hát ezt bezárom. De, ja. Mert akkor most jelölök én, oké? Na most már... Én is oda jelöltem volna. Akkor jó, hogy jelöltem. Jó, Benni gondolatolvasó vagy. Juhász gondolatolvasó. Benni, mekkora lenne, ha ezt most megnyernénk, nem? Hát jó lenne. Amúgy milyen lenne? A srácok úgy videóznak, hogy ilyen hangon beszélnek, hogy jaj, srácok, sziasztok! Még mindig élet! Az mondjuk ezt. Van egy ilyen fegyó, de miért mondom azt, hogy fegyó, az egy olyan undorító szó, amúgy nem magyar nyelv. Jaj! Egyből egy Soti. És egy gyerek menekült tőlem. De ne! Ne, egyből egy Soti, azt nem tudom lelőni. Jó, hit, easy! Jó. Vagy ki? Jó? Ez... Hallod, levertem egy gyereket a izémmel. Jó shotgun. Ez nem annyira jó a shotgun. Mi az, Benni, mi az? Mi az? Mi a szó? Kikerülöm a 2000 lövését egymás után. Köszi. Kilövöm. Hogy? Benni, amúgy miért a common shotgunok miért ilyen nagyot sebeznek? Erről tud valamit mondani? Nekem menekülnöm kell, mint a szó.
Ég a föld a talpad alatt, Dani. Ne, ezért. Ezért égett a föld a talpad alatt. Nekem nem. Jaj, ez a faszolít! Nekem is! Na jó! Olyan nagy arc. Ezt a hitből megölt. A gyereknek ugyanolyan karakterje van, mint nekem, jó. De bro, én is ugyanolyan skamon shotgunnal mentem, és 2 hitből megölt a gyereknek, meg alig volt 4-ből meg egy ember. Ez cheater, hallod? Én ezt bejelentem. Nem minden. Állják most dobban. De mi az a gyerek, hallod? Ez cheater! Várja. Be akarod reportol? Be akarod reportol? Jó, ez cheater! Olyan, a gyerek egy lövésből megölte. De én mondjuk remélem, hogy szed magad, ha nem tudsz elbírni. Hú, Isten. Ez most pro vagy cheater. Benni, ez most döntsük már el, hogy ez most pro vagy cheater. Szerintem cheater. Te? Szerinted cheater vagy pro? Pro. Szerintem, mondjuk, igen, szerintem is pro, mert cheater. Hát de mondjuk egy lövésből, mondjuk egy mitikkel, vagy egy exotik. Benni milyen könnyű volt, mert sokkal könnyebb volt régen exotikot szerezni. Nem? Tudom. Tessék. Tudom. Már olyan barlangokba kellett menni. Egy kicsit lenémítom a játékot. Audio stream. YouTube. Benni, már benn vagyunk a buszba. Nem. 3, 2, 1, és a buszban vagyunk. Oda megyünk. Csak nem jönnek ma oda. Hát nem. Tessék, hova megyünk? Csak nem jönnek ma oda, ahova jelöltem. Hát amúgy, tehát, hogy az mekkora izé lenne, ha lekövetnének minket, érted? És nem jön senki. Jó! Jó. Tökre egyedül leszünk. Lesz időnk felszerelkezni vele. De jön itt mellettem ez a Battlewood feliratnál. Úgy itt a Battlewood. De úgy csak a városokhoz mennek. Ne! Mi az, lőnek? Igen, lőnek. Igen, de Unom. hogy dobnak föl? Benni, újraélesztem magamat. Hogy? Egy kis pisztolyom van, de nem baj, megyek támadni. Hát Benni, ott, hogy az a reboot machine-nál újra lehet éleszteni magadat. Sétálgat valaki a Battlewoodnál. Juni, megyek? Nem baj már, Benni. Itt vagyok. Újraélesztem magamat. Nem mozgolódj. Au! Au! Benni, ott hajj meg akkor inkább. Jó, Benni, Onnan újraélesztem. fentről! Fussunk! De hogy kell ízét törölni? Na így. Benni, csak 0 fegyverem van, még egy common pisztolyom sincs. Adok egy pisztolyt. Az jó, Benni. Legalább valamivel. Van valami bandázsod, vagy valami? Nézd, Thank you. Várja. Juni, van egy ilyenem. Oké. Az jó. Hát most segített ezért.
Itt egy chest, hát van benne valami. Cseh. Ó, Soti, neked? Jó, azt nagyon szeretem ezt a shotit, Benni, amúgy... Várj, menjünk Nekem csak ez el. az Benni, Iron Punk van. Benni, mikor háromra ugolj, Benni. Gyere, nézd, gyere. Jaj, biztos, hogy nem. De Benni. Hú, de gyors vagyok. Jó, ez az. Medkit. Jó, ez egy olyan, mint egy AK-47 blokk. Mindegy, van itt egy cselcsicsáztam. Nikál shotgun. Van. Van még, nekem van 2 is. Nekem van egy ankamás oldalom. Benni, van egy pro fishing rodom. Egy pro horgászbotom, nincs valahol egy tó. De gyere. Igen. Várjál. Várok. Nem neked mondtam, hogy van. Benni, amúgy Nézd, hallod, itt nekem... van. Itt nem lehet horgászni? De, lehet. De nem, ott nem. Várjál, mindjárt jövök. Egy kicsit horgászok, Benni. De mi? Visszajöttem. Oké. De nem úgy... Nekem az olyan, mintha csak játszanánk, nem? Közben meg videót veszünk fel. Jó, Benni, fogtam egy halat. De Nagyon sokra mentünk vele. De lehet vele legendary fegyvereket is horgászni. Várjál, kifelé megyünk, várjának. Nagyon szerencsés. Ja. Ez kiváló, Benni, amúgy ezt a fishing rodot eldobom. Nekem nem kell. Benni. Csak az a baj, nincs shotgunba lőszerem. Az a bajom. Kérsz egy kicsit? Tessék. Sietek. Kérsz egy kicsit? Milyen kicsit? Mit? Lőszer. Shotgunba? Igen. Igen, kérek. Várja. Benni, kéred valamelyik shotgunt? Én neked is olyan van, mint nekem. Köszi. Ne. Benni, akkor... De ne arra már. Benni, arra kell menni, úgyhogy ne gyerünk. Super power! Benni, gyere, attól gyors vagy. Ja, tudom. De ne arra. Ebben mi van, ebben a házban van benne? Jú, Benni, ez nagyon... Azt annyira... Juni, itt egy horgászós hely. Tényleg már eldobtad ezt a fót. Nem áll. Hát, de Benni... De Johnny, itt vannak horgászbotok. Johnny, gyere, itt vannak horgászbotok. Azt amint valami csilles lajosok, menjünk oda. Aha. Csilles Lajosok. A következő adban nagy báz lesz a nevünk, Csilles Lajosok. Mit fogtál? Mire jó? Ó! Jaj, fogtam egy epiket! Benni, várj. Ja, azt hittem, hogy lehet velem.
Jó, ez nagyon... Jó, ez nagyon jóra megy a horgászás. Ez nagyon jó az a horgászós hely. Én megkaptam hílet egy jellyfishtől. Small fish, ez nem jó. Ó, ez valami rést kaptam. Spicy! Spicy, Benny, spicy! Erős! Aj. Aj, Eldobom a legvégére. amúgy. De mi ez? Hát oda dobtam. Jó, még egy epic. Jó, Benni, mindjárt maxos lesz a HP-m. Egy rér. Ó! 67 shield, 67 shield. Nekem 95. Hallod, ez így feltöltögetjük a HP-kat. Igen, amúgy, ez nagyon hasznos. Közben itt lövöldöznek mellettünk. Egy SMG-t kifogtam, egy SMG-t. Jaj, minket is várja. Onnan fentről én látom. Legalább 200 HP. Én megyek shotgunnal, hülye. Vagy lehet. Ez ilyen béne nem értek. De mi? Jó. Ez is szól nekem. Jó, Benni, 47 lőszeres shotgun. Dobom. Ó, add egy kicsit. Várjál. Most meg nekem nincs. 12 van, azért van annyi. Mi ez? Ez mi ez? Jön a kör. Jó, 100% Benni, 100% shield. Adok mindjárt shotgunamot. Nekem is. Benni, És a gyere. HP-t mennyi? Mind a 200. Az jó. Benni, ez amúgy hasznos ez a horgászás. Megyek. Ne csak le. Mi a szar? Benni, menjünk arra. Várja, póba. Vagy csak menjünk be a körbe, és adok shotgun. Vagy dehogy shotgun, dehogy adok én shotgun. Shotgun lőszert nem. Benni, gyere. Gyere már, mert gyorsak leszünk. Jó, beértünk a körbe. Sandy Shores, vagy mi ez? Na, akkor adj. Benni, Adjad. lootolni kell lőszert. Mondnak az emberek, úgyhogy adjon. Benni, adok, akkor várja. Mi ez? Mi az, hogy inspect? Nem. Droppom. Kösz. Kell még egy kicsi. Jó lenne, 22 van. Még egy 10, vagy nekem tökre mindegy. Így is jó, 27 az jó, 27. Jó van benne. Ó, Pro Fishing Rod. Az jó. Mert most kell valahol horgászni. Jó, Benni, drop. A Juni. 2 drop. Jó, én megyek az egyikre. Jó, én megyek a másikra. Egyik az tiéd, másik az enyém. Várom, Benni. Shotgunnal őrzöm a helyét. Arra megy a másik. Milyen másik? Hát a másik 2 jön le. Tudom. Jöjjön már, Ott jön le. gyorsabban. Amúgy ha kilövöm, Vagy egy akkor gyerek mi lesz? közben jön. Jó, Benni, kilukasztottam. Jó, Benni, nagyon jó. Itt meg lőnek. Úgy kell kinyitnom. Jó, epic. Ez milyen? Ott kell. Shit. De amúgy van egy trükk, ha lőnek, akkor le kell googolnod, és így felépülnek.
De nekem nagyon jött volna. Mi az? Ez az Engem, epiket. engem nem hílelt, az a baj. Benni nagyon jó lenne, ha azt megnyernék, nem? Aha, szereztem egy epiket. Csak ott van egy gyerek, ami szét akar lőni. Nem baj, Benni. Menjünk közösen. Csapatmunkával mindent el lehet érni bármit, nem? Ha ügyesen dolgozunk csapatban, akkor elérhetjük, hogy vinnyáljunk. Kicsi ja, nem tudom süteni. Na. Na. Ami már csak 10 vannak, most látom. Ott van. Hogy? Na, de... De ne. Ők ketten vannak, én meg csak egyedül. De... De mi ez? Ne... De nem töltődik újra! Nem hiszem el, de nem töltődik újra! Nem töltődik újra az a... Oh. Benni, én hoztam magamnak egy nyalókát. Az yes. Ez mondjuk igen, uram. Az yes. Azt jelenti. Uram, maga szerint ez a videó jó lesz? Szerintem is. Srácok, ha úgy hallotok, hogyha valami van a számba, akkor az a nyalóka. Nyalóka? Amúgy epres. Én még az almázzal van. Hát jó, srácok, ezt kivágjuk. Aha. Ezt meg kivágjuk. Jó. Na. Mindegy. Jó, béne, jó, nem. Aj, Benni, jelölem én. De Benni, hadd jelölem már egyszer én oda. Én vagyok maga a videós. Én videózottam. De ne legyünk bénák. Ők az előbbiben utolsó, mi? 5. kertének. Jaj, Isten, Benni, inkább bemegyek ebbe a jégvárba. De Juni, ez jó hely. De te honnan tudod azt? Voltál már itt? Onnan, hogy le lehet menni, és ott vannak Nekem jó van egy dolgok. shotgunom, na? Milyen jó hely. Nekem meg már egy epic kezem, Mi a... meg egy shotgunom. Úgyhogy Megyek. jaj. De abba a jégvárba fel kell szerelkezni amúgy. Majd a Ez nagyon... mi az szó? Amúgy kell ez a kézmenet, mert rohadtul van. Nyugi, én is béna vagyok, hogy az előző körben azért töltek meg, mert nem töltődött újra az a szám. De Juni, gyere Ja. hozzám. Ez mire jó? Nézzük már meg. Olyan pedig mész oda. Hát ez nagyon fos, ma olyan nem viszel sehova kb. Ja, ide lehet húzni az ember. Az, Ja, hát ez egyébként- rossz. az nem rossz, Benni, már én lekezdezem. Te ide húzod, én meg lekezdezem. Nem? Benni, legyen ez a taktikánk, hogyha nagyon ha erősebb az ellenként nálunk, akkor te oda, ide Csak húzod. Juni 9 lőszerem van.
Az a Ide baj. húzod és én lekezezem. Igen, csak ebbe 9 lőszer van. Nem baj, de most nem még Itt van, itt jön be! Itt van. De, bro! Jó. Hol van az a Azt csaj? tudod, futni el egy gyerek, én meg odahúzom. Nem mész. Ott a boss! Juni, győzzük le! Jobban én kezezek, oké. De gyere! Győzzük le ezt a boss. Jön a gyerek. Jó, csak közben hátulról is támadnak. Üzemben én menekülök. De hátulról... Ne! De... De miért? De jó van! De miért? A tükrözből lőtt a pikekszel. Dani, hát de föl az mit szól? Dani, Nagy port. tessék, Nagy port. tessék. De azt a játékot, amit lehátítom, már elegem van. Audio. Amúgy tényleg Juni, építeni. Tessék. Építeni nem volt még annyi eszű. Hát egy táncolgatni. Bent a lobbyba mentél? Nem? Nem. Akkor play ma. Hát én rányomtam arra a pillanat, nem tudom mi. Bent a kíváncsi vagy amúgy a végeredményre a videónál? Amúgy a Csabi az már feltett ilyen 23 videót, az 10 valamennyi feliratkozója. Hallod, mi egy videót tettünk fel, az 4 van. De ott, hogy what? De Benni, lehet, hogyha ezt felrakjuk ezt a videót, akkor lehet, hogy több feliratkozunk ezt. De majd látják, hogy mennyi az idő éppen videóban. Vagyis megcsinálom, hogy ne lássák. Na mennyi? Mennyi az idő? Aha. Vált már át a skinemre végre. De nem vált át a skinemre, hallod. 19-14 van. Nekem is. Komolyan. Jaj, hát Mhm. nem is Dubájba vagy, hogy másik legyen ez idő. Meg nem is... Hát jó volna, de Magyarországon is. Hallod, nekem valamikor 15 percet mutatott az órám, az kocsi meg 13-at, úgyhogy. Hát az én kocsim is mi kocsink is olyan, hogy mikor 45 van, akkor 48-at mutat. Azért. Azért szoktam Ilyen. azért szoktam, bocsánat a hangejtés miatt, csak béna vagyok. Azért, hogy stressztelek, hogy beírják becsengőig. Hallod, így a
legelejére egy kijelölöm a helyet. Egy hülye. Amúgy majd megnézem, Mondjuk itt tudom menni helyekről helyekre. most majd nem megnézem, hogy Covix az milyen vágóprogramot is használ, mert egyszer videójában elmondta. Szuper jó, hogy van egy kómodom. Végre nincsen akkor a Kettő zaj. kómodom. De végre nincs zaj. Olyan, Van már 2 kómodom. nekem meg egy Ja. Ankamonom meg egy rér. A darér az a shield. Igen. Ja, hát akkor nekem van egy ankamonom. Jó, még egy nagy shield. Ott szedjek. Benni már megittem. Mind a 2. Igen. Viszom a kicsiket. De Benni, amúgy menjünk ma, mert itt a kör. Jó, várjál. Felmegyünk erre a fosra. Nézd. Arra. Onnan. Juni, gyere! Igen. Itt ez a fos. De Milyen? alatt itt átmegyünk. Nem lenne annyi eszed? Itt átmegyünk. Nézd ez. Jó, de nekem nem kell, mert full HP. Ja. De most elveszed tőlem. Várjon már. Benni, te menj arra. Én megyek erre. Közben, hogy itt egy chest. Pizza! Te hozom magammal. Benni, 5, 4, Várjál, 3, 2, várjál. 1. Jó, mentem. Benni, menjünk. De várjál, nézzük ezt a chestet. Ebben nincsen sok. Jaj, leugrottam! Lecsúszott a karakterem. Szerencsére van egy medkikem. Medkit. Itt is van egy. Ankamon Soti. De... Jó, és felszedi előlem. De Benni, van még egy Mindegy, chest. én mentem tovább. De Benni, várj, mert én élesztettelek föl. Hát komolyan ezt még te sietsz. Itt ilyen embert. Na jó, Benni. Mi az? Mi van benne? Epic. Nagyon jó. Na, látod, Benni? Old meg. De nem tölt újra. De neki bezze minden újra tölt. Ezért kell De nekem megvárni. nincs semmi. Nem panaszkodni kellene megvárni engem. Benni, menjünk még egy kört, vagy lezárjuk a videót. Menjünk. Oké. Csak akkor legyél te az uralkodó. És ne a map szélére jelöld, mert megesz minket a tornádó. Akkor jelöld te! Na, van egy pár helyem. Ha betöltene. Béna meghalt a izébe, eszészbe. Láttam. De azok az új soti olyan fos, mert nem tölt újra. Melyik az, amiben van sárga? Igen. Én ezt nagyon szeretem, mert fejre 110 valamennyit sebez. Hát jó, csak kilősz egyet, azt már 8 év, amire visszatölt. Dehogy 8 év. Na, Akkor nekem miért mondod? de a jó dolgoknak meg várnia kell. De a jó dolgokra várni kell. Érted?
Nem tanították meg neked? Halló, Benni? Benni? Igen. Semmi, csak nem hallottalak, vagy valami. Jelölted már? Ja, bara. Na, Benni, például menjünk ide. Exotic chest. Ide. Na, azt írta nekem, hogy van itt valahol exotic chest. Ilyen exotic chest. Hát írt ilyen chest jelet, Benni. Mi? Írt chest jelet, írt. Itt valami chest lehet, ott van a térképen. Ja. Várjál! Chaos Seeker. 8000 XP. Mert már van is van egy régen. Jó. Jön egy gyerek uralkodó, menj előre. Hát, amúgy- lehet hide-olni. Jó, mindegy, addig legyőztem 2. Srácok, amúgy írjátok már a kommentbe, hogy ki a jobb játékos, a Benni vagy én. Írjátok már le. Most győztem le 2 embert, Milyen? Jó, hát amit én a izé nem vársz, meghallod. Azért vesztettük el az előzőt. Ki van előtte? Ja, Hallod, de, a vízből jó, él. de 3 hitből megöl, 3 hitből. Ne. Na, Már megint belement a vízbe. Amúgy miért egy helyben állsz? Miért nem jönni? de, na jó. És szerintem ezzel már nem játszok. Akkor sziasztok! Sziasztok, srácok, hát ez egy ilyen kis rosszabb részre sikeredett, mert bénák voltunk, de kérlek, tekintsétek meg, De köszönöm. hallod, de várjál már! Igen, 33 volt a legjobb az előző videóban. Most az 5 volt a legjobb, és nem is voltunk 30-on. igen, ez már előrelépés, ez már előrelépés. Nézzétek, ez az előrelépés. Ez, itt az előrelépés. Benni. Ugye? Igen. Na, sziasztok, srácok, sziasztok, bye, bye. Sziasztok!